Azok a filmek, amelyeket elsőnek csináltam, én gondolok az Álmodozások korára, az Apára, akár a Szerelmes filmre is, azok mindig egy társadalmi rétegről szóltak inkább, mint egy-egy karakterről, és mindig valami olyan kérdést próbáltak bemutatni, amely egyfajta rétegre is, a társadalomra is vonatkozott. Nem véletlen, hogy mindegyik film végén az utolsó jelenet így kitárulkozik, és megpróbálom azt mutatni képileg, hogy ez nem egy emberről szól, hanem többről. Halló? Halló, jó reggelt kívánok, telefonébresztő, tessék felébredni, tessék felébredni. Gondolok a Tessék felébrednire, arra, hogy a Bálint András mögött egyszer csak meglátjuk, hogy rengetegen vannak, akik át akarják úszni a Dunát. A Szerelmes film végén kiderül, hogy nagyon sokan vannak, akik állnak a postán és írják a leveleket a külföldön élő barátaiknak, szeretteiknek. Szóval így kinyílnak ezek a filmek, és ez vonatkozik akár a Tűzoltó utcára is, aminek a végén, amikor a házat lerombolják, akkor mindenki megfordul és visszanéz erre a házra, magyarul az álmai múltjára, és vonatkozik ez a budapesti mesékre is, aminek a végén kiderül, hogy nem egy villamos tolnak csak, hanem mindenfelől érkeznek a villamosok. Na most egyszer csak úgy éreztem, hogy most már jobb lenne erről az általános képről valahogy közelebb kerülni emberekhez, és ezért kezdtem meg gondolkodni a Bizalom című filmen, amely lényegében egy emberi kapcsolatról szól, lényegében két emberről szól, egy férfiről és egy nőről, akik egy különös történelmi politikai helyzetben találkoznak, és az ő együttlétük a kérdése a filmnek. Maga tudnia kell, miközben beszél, hogy minden szavával támpontot adhat a feljelentésre. Ők bújtatnak. Nem bújtatnak, téved. Munkás emberek, akik vérbe a szobájukat, Erdély menekülteknek. Így visszaemlékezve úgy gondolom, hogy a Mephisto története a bizalomból indul. A Bizalom című filmet Oscar-díjra jelölte az Amerikai Akadémia. Az Oscar-díjra jelölés az olyan érdeklődést jelent, és így a film megjelent nagyon sok országban, Németországtól Japánig és az Egyesült Államokban is. Fordulj el, ezek lefényképeznek minket, felülje meg, hol az a pali. Egy kicsit kinyíltak az ajtók és a lehetőségek, és akkor megkeresett Manfred Durnyok, a későbbi producere a Mephistónak, és odaadta Klaus Mann regényét, a Mephistót, amit én régebben olvastam, de megkért, hogy olvassam el újra. És elolvasva a regényt úgy éreztem, hogy ebből egy nagyon fontos és számunkra is érdekes filmet lehet csinálni. Mit tehet egy olyan ember, akinek van valami nagyon nagy érték a kezében, és azt nem tudja kifejezni csak akkor, hogyha támogatást kap, és a kérdés, hogy milyen hatalom támogatását kapja meg, és azt hogy fogadja el, és hogy használja fel. Tökéletes a maszkja, megtestesült rossz, a szent rossz. Pedig a tekintete milyen szelíd így közelből, és milyen puha a készfogás övgen, érdekes. Nagyon izgalmasnak találtam tehát a történetet, és örültem a feladatnak. A forgatókönyvet Dobai Péterrel írtuk közösen. Az elképzelést Koltai Lajossal beszéltem meg, aki a Bizalom operatőre volt, és a Bizalomban már fantasztikusan megmutatta a képalkotói tehetségét. Sikerült megtalálni Klaus Maria Brandauert, ami azért volt érdekes, mert egy német szereposztással foglalkozó hölgy tanácsát kértem, aki 6 különböző művészt ajánlott Németország különböző színházaiból, és többek között Brandauert is, akit megnéztem a bécsi Burgtheaterben a Fösvény előadásában, és azonnal bementem hozzá, és megkértem őt, hogy beszélgessünk egy kicsit, és megkérdeztem tőle, hogy lenne kedve eljátszani ezt a szerepet. Szóval nagyon szerencsés pillanatban, és nagyon szerencsésen jött össze ez a társaság, tehát Brandauerre, Koltaira, Rolf Hoppéra gondolok, nem szabad elfelejteni az ő elképesztő tehetségét sem.
és hát nem beszélve Bánsági Ildikóról, és Krisztina Jandáról, és Andorai Péterről, és Cserhalmi Györgyről, akik hát szintén a tehetségük maximumát adták. Egy egészen kitűnő társaság, és mindehhez Koltai Lajos és Romvári József a díszlettervező, és egy egészen fantasztikus gyártásvezető Óvári Lajos, akiről nem szabad megfeledkezni, aki ezt az egészet kézben tartotta, és ezt a nagyon bonyolult filmet az ő szervezésével meg tudta adni nekünk a lehetőséget, hogy a film gazdag legyen. Szóval ez egy egészen különös és szerencsés pillanat volt. De még hogyha a nácik maradnak is hatalmon, mi közöm nekem az egészhez? Semmi okom, hogy féljek tőlük. Végül is rajnai német vagyok. És az apám is az volt, az anyám is az. Semmi okom, hogy féljek tőlük. Különben is egy színész vagyok, nem? Abban a pillanatban, amikor a Mephisto készült és elkészült, az értelmiség szinte az egész világon egy olyan kétséges állapotban volt, hogy kénytelen volt rájönni, nem igazán tud beleszólni a világ dolgaiba. Akármennyire tehetséges emberek, egyetemi tanárok és remek művészek próbáltak a világ változásának kérdéseibe beleszólni, kiderült, hogy ők a politika játékszereivé váltak. És ez az érzés, ami úgy mindenütt uralkodott, nálunk is, Magyarországon természetesen, de még az Egyesült Államokban is, nem beszélve a nagyobb európai országokról, azt hiszem, hogy segítette ennek a filmnek a sikerét, mert amiről szólt a film, ezt azonnal megértették, és egy bizonyos közönség nagyon támogatta ezért a filmet, mert úgy érezte, hogy róluk szól. The winner is Hungary for Mephisto. Mephisto. Ez a film nem a művészet és a hatalom kapcsolatáról, hanem a tehetséges ember és a hatalom kapcsolatáról szól, és a tehetséges ember, akinek a kezében van valami, amit szeretne kifejezni, szeretne valamit létrehozni, és ezt nem tudja másképp, csak a hatalom segítségével. Irigylem, öregem. A siker tudja olyan bizonytalan dolog. Néha bejön, néha elmarad. Nem azért. Azért maga ad valamit az embereknek. Igen, alkot. Pont a Szembesítésben mond erről a magasrangú orosz tiszt egy mondatot, hogy ha valaki azt akarja, hogy legyen egy zenekara, akkor ahhoz nagyon komoly támogatás kell. És zenekart nem könnyű szerezni, az csak akkor kap az ember, ha meg tud egyezni a hatalommal. Ez van mindenhol. Igenis kellenek a jó kapcsolatok, és igenis meg kell tudni alkotni. No most, ez nem csak a zenekarra vonatkozik, hanem ez tudományos munkákra is vonatkozik, technikai munkákra is vonatkozik. Gondolj csak Werner von Braunra, egy nagyon tehetséges mérnökre, aki létrehozta a V1 és a V2 rakétákat, amelyekkel szétbombázták Canterburyt. És akkor hát ugyanez a Werner von Braun alkotta meg azt a rakétát, amelyel az ember elérte a Holdat. Itt nem csak művészekről van szó, itt a tehetségről van szó, amire a hatalomnak szüksége van, használja, és a kérdés az, hogy meddig szabad elmenni abban a kompromisszumban, amelyben valaki engedi használni a tehetségét valaminek az érdekében. Erről van szó. Henrik!